Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves megjelenteket. Ünnepségünk méltó kezdéseként kérem, énekeljük el közösen a himnuszt. Nemzeti imánk eléneklésében közreműködik Sasvári Sándor, Jászai Mari díjas és Emerton díjas színművész. Isten áld meg a magyart, jó kedve bőséggel, nyújts feléje védőkart, ha küzdelenséggel. Tisztelettel köszöntöm ünnepségünkön Vörös Marti Évát, a Veszprém megyei közgyűlés alelnökét, valamint Ovádi Péter országgyűlési képviselőt. Köszöntöm körünkben Ács Jenő néhai polgármester urat, Nagy Attila polgármester urat, valamint valamennyi megjelent egykori és jelenlegi képviselőket. Köszöntöm Sári Attilát, településünk pedagógusát, aki a Holicser Kastély felújító társaság alapítvány legköszönő elnöke. Nagy öröm számunkra, hogy a megjelentek között köszönhetem településünk legidősebb hölgyét, Deli Gézánét, született Pap Erzsébetet, aki szeptember 28-án tölti be a 92. évét. Valamint köszöntöm településünk legidősebb urát, Sinka Imre bácsit, aki a tegnapi napon töltötte be életének 88. évét. Ezúton kívánunk nekik további jó egészséget, Isten éltesse sokáig. Végül, de nem utolsó sorban köszöntöm székelyföldi testvértelepülésünk Csíkcsomortán polgármesterét, alpolgármesterét és a velük érkező képviseletet. Köszöntöm a kárpátaljai Nagybégány polgármester asszonyát és küldöttségét, valamint köszöntöm Csetény község valamennyi polgárát és minden kedves érdeklődőt, vendéget. Kedves csetényiek, Csetényt kedvelők és mindenki, aki egy kicsit is kötődik Csetényhez. Ez a nap más, mint a többi. Itt állunk a teljes egészében felújított Holicser kastély és kastélypark előtt. Az a kastély előtt, mely eddig is településünk büszkesége volt, de mára egy igazi égkő lett itt a Bakony szívében. A Holicser kastély műemlék jellegű, egykoron barokk stílusban pompázott, majd az évek során többször átépítették, és így nyerte el jelenlegi formáját. A kastély névadója, Holicser Károly, az épület utolsó tulajdonosa, aki egykoron országgyűlési képviselő, bankelnök, majd földbirtokos volt. 1878-ban született Budapesten, ahol középiskoláit is végezte. Halléban, Németországban gazdasági akadémiai oklevelet szerzett, és azóta Csetényi, Veszprém megyei birtokán gazdálkodott. A kastély pontos építési idejét nem ismerjük, de azt tudjuk, hogy a 18. század közepén már állt, és ekkor az Eszterházy család tulajdonában volt. Maguk az Eszterházy grófok valószínűleg sohasem laktak itt életvitelszerűen, a kastélyt inkább nyaralónak, vadászháznak használhatták. Az oszlopi kastély megépülte után, az 1780-as évek végén már valószínű, hogy egy rövidebb ideig nem is lakták. Ekkorra oly mértékben leromlott az épület, hogy az akkor házasodó Eszterházy Mihály 1817 táján 60 ezer ezüst forintból tudta csak helyreállítani az egykori barokk kúriát. Az ezt követő 30 év alatt toldotta meg a földszintes részt egy víztoronnyal valamelyik tulajdonos. Egykoron a kastélyhoz tartozott az úgynevezett kiskastély is, mely a mai emeletes szárny helye előtti részen volt,
és 1890 előtt elsősorban vendégszobák voltak benne. A nyitott verandás kiskastélyt fedett, átjáró kötötte össze a toronnyal. Holicser Károlytól az államosítás során vették el az épületet és a hozzá tartozó nagy birtokot. A II. Világháború után az épületet államosították, és a helyi tanács majd az önkormányzat tulajdonába került. Itt volt a tanácsház, a posta és egyéb közintézmények. A kastély földszintes részét 1993-94-ben az önkormányzat támogatásával közművelődési célokra újítatta fel a Holicser Kastély Felújító Társaság Alapítvány. Most pedig kérem, hallgassák meg Pósa Lajos Magyar vagyok című versét Schlut Dominika előadásában. Magyar vagyok, magyar. Magyarnak születtem. Magyar nótát dalolt a dajka felettem. Magyarul tanított imádkozni anyám, és szeretni téged, gyönyörű szép hazám. Lerajzolt a képet szívem közepébe, beírta nevedet a lelkem mélyébe. Áldja meg az Isten a keze vonását, áldja meg a magyarok hazáját. Szélese világnak fénye, gazdagsága, el nem csábít innen idegen országba. Aki magyar, nem tud sehol boldog lenni, szép Magyarországot nem pótolja semmi. Magyarnak születtem, magyar is maradok. A hazáért élek, ha kell, meg is halok. Ringó bölcsönfáját magyar föld termette, koporsonfáját is magyar föld növelje. Elsőként felkérem Vörös Marti Évát, a Veszprém megyei közgyűlés alelnökét, hogy tartsa meg ünnepi beszédét. Jó napot kívánok! Nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket én is a Veszprém megyei önkormányzat nevében. Köszönöm szépen polgármester úrnak a meghívást, hogy itt lehetek Önökkel együtt, és együtt ünnepelhetünk. Külön öröm számomra, hogy a Veszprém megyei önkormányzat a topos pályázatok keretén belül a kormányzattal természetesen összefogva és a kormány támogatásával, Óvádi Péter országgyűlési képviselő támogatásával hozzájárulhatott ahhoz, hogy Csetényben megvalósulhasson ez a szép turisztikai célpont. Én tegnap szintén egy turisztikai attrakció avatásán voltam, ahol, amit mondtam, az ide való is, hogy kedves csetényiek, ez a szép kastély és látogatóközpont nem csak Önöket gazdagítja, hanem Veszprém megyét is gazdagítja, hiszen ha megyénk települései közül minél több településen ilyen és ehhez hasonló szép fejlesztések és beruházások valósulhatnak meg, akkor Veszprém megye arculata is egyre vonzóbbá és színesebbé tud válni az ide látogató turisták számára, Veszprém megye polgárai számára és természetesen a helyi lakosok számára. A projekt megvalósulása lehetővé tette, hogy Csetény kulturális és turisztikai célponttá váljon, illetve bekapcsolódjon a Bakony, Zirc és térsége turisztikai vérkeringésébe. Az ide látogatók, az érdeklődők megismerhetik a Bakony szépségeit, megismerhetik az Önök településeinek a kultúráját, értékeit, hagyományait és a lakóit. A Veszprém megyei önkormányzatnál én kiemelt feladatként kezelem megyénk hagyományainak és értékeinek az összegyűjtését, felkutatását, és ebben az évben jelent meg a Veszprém megyei értékkönyv sorozat 2. kötete. Ez tartalmazza a megyei értéktárba bekerült értékek és települések bemutatását magyar, angol és német nyelven,
És én ebből a példányból hoztam egy ajándékot polgármester úrnak, azzal a nem titkolt szándékkal, hogy mivel tervezzük a kötet harmadik, a harmadik kötet kiadását, bocsánat, szeretném abban már a Csetényi értékeket is viszont látni. Mi Veszprém megyeiek küldetésünként tekintünk arra, hogy ne csak felkutassuk, összegyűjtsük és dokumentáljuk településeink értékeit és hagyományait, hanem minél szélesebb körben népszerűsítsük azt, és átörökítsük az utókor számára, és azt gondolom, hogy ez a Veszprém megyei értékkönyv erre tökéletesen alkalmas. Mi Veszprém megyeiek büszkék vagyunk a Bakonyra, büszkék vagyunk a Bakony fővárosára, Zircre, és büszkék vagyunk a bakonyi kisfalura, Csetényre. Még egyszer köszönöm szépen mindenkinek, aki hozzájárult ahhoz, hogy ma most itt lehetünk, és gratulálok Önöknek ehhez a nagyon szép turisztikai attrakcióhoz. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen a elnök asszony. Felkérem Óvádi Péter országgyűlési képviselő urat, ossza meg velünk az eseményhez fűződő ünnepi gondolatait. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves ünneplők, kedves csetényiek! 3 héttel ezelőtt, amikor az iskola avatóján voltunk, akkor azt mondtam, hogy egy álom vált valóra Csetényben. És most 3 héttel később ismét azt mondhatom, hogy egy újabb álmot is meg tudott valósítani Csetény és közössége. Sokszor elmondom polgármester úrnak, de tényleg így is gondolom, hogy a csetényi közösség az egy iránytű is lehet a többi közösség számára. Iránytű és példakép is, hiszen a településük ahogy fejlődik, azt szerintem nem csak itt Cseténybe ismerik el, hanem az egész térségbe is, és erre legyenek nagyon-nagyon büszkék. És hogyha megpróbáljuk megfejteni azt, hogy milyennek a sikernek a titka, akkor 3 dolgot biztos, hogy el tudunk mondani. Az egyik az, hogy kell egy jó polgármester, egy jó önkormányzat, tetrekész emberek, akik a jövőt szeretnék építeni. Biztos, hogy kell egy olyan közösség, amilyen az önöké is csetényiek, hogy szeretnék ezt a változást, és szeretnék ezt a fejlődést. És talán ami a legfontosabb, és ez önöknél itt nagyon meg is van, ahogy polgármester úr is elmondta az iskolai köszöntőjében az, hogy egy olyan közösség, a csetényi közösség, amely nem csak álmodik, hanem tesz is azért, amit meg szeretne valósítani. És önöknek a kétkezi munkája is benne van ebbe a fejlesztésbe. Ahogy benn volt az iskolai fejlesztésbe, benne van a kastélyfejlesztésbe is. És itt a mögöttem lévő táblán talán a legfontosabb az, hogy felújította Csetény község lakossága. Hiszen polgármester úrnak láttam a posztjaiba az, hogy mennyi társadalmi munkát végeztek itt, és azt gondolom, hogy így válhat egy közösségé az a fejlesztés, amit önök, vagy esetleg a politikusok megálmodtak. Én ehhez gratulálnék önöknek, iránytű maradjon továbbra is Csetény és közössége, és akkor, hogy így tudnám zárni, hogy a jövő Cseténybe épül. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen, képviselő úr! Most pedig felkérem Nagy Attilát, Csetény község polgármesterét, hogy tartsa meg ünnepi beszédét. Tisztelt megjelentek! 2017-ben Ovádi Péter képviselő úrral egyeztettünk a Csetényi Holicser kastély felújításával kapcsolatban. Én akkor azt mondtam neki, hogy a számos fejlesztés, amiben belefogtunk és amit elkezdtünk és szeretnék megvalósítani, ahhoz képest a kastély felújítása az a program, az a projekt, amivel gazdaságilag bele tudunk bukni. Hiszen egy ilyen műemlék jellegű épület olyan rejtett hibákat tartalmazhat, amelyekre nem lehet felkészülni, és rendkívül kiszolgáltatottá teszi az önkormányzatokat. Be kell vallanom itt önök előtt, hogy ez majdnem sikerült. De hála Isten a sok dolgos kéznek és a sok segítő kéznek mégis meg tudtuk valósítani ezt a projektet, és lesz még jövőnk is ezután is. Az elnyert EU-s forrás az 170 millió forint volt, és kizárólag az önök számára a baloldali szárny,
alsó szintjét tartalmazta, azt az oldalt. Csak a baloldali szárnynak az alsó szintjét. Viszont a mi eddigi életútunk mindig azt mutatta, hogy mi nem szeretjük azt, hogy valamit elkezdünk, és nem fejezzük be tisztességesen. Szeretünk minden feladatot elvégezni A-tól Z-ig. Ha beleállunk, akkor az készüljön el úgy, hogy utána a fenntartással kelljen foglalkozni, és ne a toldozás-foldozással. Így a tervezőinket már akkor arra kértük, hogy az egész épületet tervezzék meg, lássuk azt, hogy mi kell még hozzá. Hát megtervezték, ki is jött egy elég komoly szám, és akkor elkezdtünk menni a források után, ahogy szoktunk, hiszen ha vannak terveink, vannak elképzeléseink, és azt gondolom, hogy volt hitelünk abban, hogy amiben mi belállunk, ahogy mondtam, azt elkészítjük. Végül a teljes beruházás költsége bruttó 340 millió forint volt. Ez egy nagyon nagy számnak tűnik számunkra, de összességben, hogyha belegondolunk, hogy mennyibe kerül jelenleg egy házat felépíteni, rájövünk, hogy ez egy nagyon alacsony költségvetés volt. A költségvetés úgy állt össze, és ezt ki kell emelni, hogy az Európai Uniós források adtak egy lehetőséget, aztán Magyarország kormánya hozzájárult még ahhoz, hogy a jobboldali szárnyat is helyrehozzuk 50 millió forinttal, viszont Csetény község lakossága, illetve a felelős gazdálkodásnak köszönhetően az önkormányzat közel 80 millió forintot tett bele az építkezésbe az elmúlt két évben. A beruházást végigkísérte a változás is. Nem győzöm mindig elmondani az összes beszédemben, hogy egy dolog állandó a változás, és az a terasz, ahol állok, ez eredetileg egy cukrászda terasza lett volna a terveink alatt alapján, viszont időközben sikerült megvásárolnunk a kastélyparkban jelen lévő sörkertet, és abból kialakítottuk a Holy Chair Bistrót, aminek szolgáltásai már igénybe vehetők mindenki számára. Öröm számunkra, hogy a településünkön nagyon sok és egyre több sikeres vállalkozás van, aki a maga szakterületén a térség meghatározó vállalkozásai már. Így alakulhatott ki az a nyertes vállalkozói kör, aki végül a teljes beruházást megvalósíthatta. A beruházáson szinte csak csetényi, illetve környékbeli vállalkozások dolgoztak. Így építésvezetőre, mint minden beruházáskor szükség van, és minőségbiztosítóra is, de a vállalkozók pontosan tudták, hogy itt nem egy minőségbiztosítóval kell megküzdeniük, hanem 1900 emberrel, aki a település lakossága, hiszen két éven keresztül teljes lakosság figyelte a beruházás lépéseit előre, hol kisebb léptékben, hol nagyobban. És pontosan tudták azt, hogy ha nem lesz jó a beruházás, nekik nem lesz több munkájuk. És ezt úgy érezték végig, és azt gondolom, hogy az elkészült, én csodának nevezném, az azért van, mert hogy ezt a projektet mindenki saját magáénak érezte, mindenki igazi tulajdonosi szemlélettel vetette bele magát a munkába. De mi is készült el ebben a beruházásban? A műemlék jelleg az azt jelenti, hogy a műemlékvédelmi hatóság megmondja az irányt, hogy mit kell tennünk, mi az a minimum, aminek meg kell felelnünk. Hoztak olyan alapvető szabályokat, mint például a régi járólapokat, egy részét tegyük vissza. Az elején nem értettem, sőt azt kell mondanom, hogy akkor még nem olvastam ezután eleget, meg nem éltem át eléggé a problémát, hogy most minek az, hiszen lesz az jobb is, szebb is. De nem, teljesen igazuk volt, hiszen olyan elvárásokat tettek még velünk szemben, hogy a külső színezésnél nem lehet hálózni. A belső vakolatot nem lehet glettelni. A nyílászárok, amik itt körülvesznek minket, kívül nem lehet szigetelt. A belső már lehetett, a külső még nem lehetett szigetelt. Számos feladat. A belső építési anyagot mutatni kellett, hogy miből épült az eredeti kastély. Majd amikor bemennek és megtekintik, látni fogják önök is ezt. De ezen kívül még mi az, ami megújult? Az előttünk lévő korlátok, azok eredetiek. Az ablakokon lévő rácsok eredetiek. Alig találtunk embert, aki képes szegecselni, hiszen ez tényleg kovácsolt vas. Aztán megújult a teljes villamos hálózat. Szerencsénk volt abban, hogy akik csetények és itt élnek velünk, azok tudják, hogy 3 évvel ezelőtt ebben még egy gyár működött, a Balluf itt kezdte el működését 6 hónapon keresztül. Így a villamos hálózatot is felújítottuk. Aztán korszerűsítettük a fűtést. Gázfűtés van, reméljük olcsó lesz a gáz, és majd tudjuk fenntartani. De lett padlófűtésünk, és néhány teremben falfűtésünk is van, hogy hosszú távon fenntartható legyen az épület. Aztán burkolatcserét is végrehajtottunk, szinte teljeset, kivéve ott, ahol a régit raktuk vissza. Korszerűsítettük a világítást,
és korszerűsítettük a közvilágítást is, hiszen akik itt voltak, azok tudják, hogy itt régen lengőkábelek voltak, nagyon rossz állapotú hálózat, azt is sikerült ebben a projektben megvalósítani. És nem utolsó sorban, az szerintem legalább 50 éve az angol kerthez nem nyújt hozzá senki, így az angol kertnek a rekonstrukcióját is el tudtuk kezdeni, és meg tudtuk valósítani, illetve a körülöttünk lévő francia kertet is visszaállítottuk eredeti állapot közelébe. Ez a francia kert már most is gyönyörű, de igazából 2-3 év múlva fogja elérni azt a szintet, ami már mindenki számára üdvözítő lesz. Én mondjuk nem szégyenkezem vele most sem. Szeretném megjegyezni, hogy van, ami nem készült el. És ezt én rendkívül sajnálom. Én ígéretet tettem Esperes úrnak arra, hogy a kiskápolnát is megcsináljuk. Viszont amikor elkezdtük vizsgálni a kiskápolnának a környezetét, illetve az alapzatát, akkor sajnos találkoztunk azzal a nem kis problémával, hogy süllyed. Így a rendkívül rossz anyagi helyzetünk már nem engedte azt, hogy ebbe a beruházásba komolyabban belálljunk, de ha az ígéretünket megtartjuk, akkor a kiskápolnát is fel fogjuk újítani, remélem a közeljövőben. Kedves csetényiek, kedves megjelentek! Többször szó volt róla az előttem szólóknál is, hogy Csetény nem csak egy község, hanem Csetény egy igazi, erős közösség is. Ezt jól mutatja az összefogás, amit a társadalmi munkában tapasztaltunk. Hiszen közel 80 ember jött el társadalmi munkázni településünkről. Illetve ki kell emelni azt is, hogy jó néhány vállalkozás önzetlen adománya is hozzájárult ahhoz, hogy az építkezés így módon befejeződhessen. A csetényeknek hatalmas szerepük van abban is, hogy az eredeti berendezésekből kiállítást tudtunk nyitni, és nem lett a tűz martaléka. A lakosság által megőrzött és megnyíló kiállításon bemutatandó régi bútorok, kiegészítők, és bemutatásra kerül Holicser Károly teniszütője is. Ezt már én hagyatéknak tekintem, hogy egy közösség megőrizte a múlt értékét, és mi most megcsodálhatjuk. Úgy gondolom, hogy ami megvalósult, az egy kiemelkedő pozitív példája a felelős önkormányzati munkának. A látogatóközpont fejlesztése viszont nem áll meg. A fenntarthatóság egy fontos feladata az önkormányzatnak. Meg kell töltenünk kulturális és egyéb üzleti eseményekkel a látogatóközpontot, hogy a jelenlegi állapot hosszú távon fentmaradhasson. Az új fejlesztések, melyek következnek, végre megoldják majd a fiatalok problémáit is, hiszen létre fogunk hozni a kastély pincékben egy klubhelyiséget, ami helyet adhat zenés, táncos eseményeknek. Különleges érzés itt állni Önök előtt. 2014-ben, mikor polgármesteri programot írtam az első választás előtt, az ma lezárul, hiszen az ott megfogalmazott valamennyi pont teljesült. 7 év alatt újjáépítettük a települést. Most a feladat az, hogy a közösséget erősítsük tovább. Az előttünk álló uniós ciklusban azt gondolom, hogy erővel tudunk neki menni az elmondott, bizonyított fejlesztések miatt, amit már sokan megcsodálhattak. És pont ebből adódóan, hogy mennyi mindent elvégeztünk ez alatt, az idő alatt, és ugye ez mindig nem csak az önkormányzat, nem a polgármester, és nem csak a képviselőtestületnek, hanem tényleg a lakosságnak is az elismerése. Mégis beszélgettünk róla, hogy mi az, hogy hagyaték. Ugye az előbb már mondtam, hogy önöknek, akik megőrizték a bútorzatot, a belsőt, és lehetőséget biztosítottak arra, hogy itt kiállítsuk, ez már részben egy hagyaték. De vajon nekünk hagyaték az, hogy építettünk egy gyárat? Hagyaték az, hogy lett egy gyönyörűen felújított iskolánk, hogy van nagyon szép orvosi rendelőnk, van egy gyönyörű óvodánk, és épül majd egy bölcsödénk, és van egy kastélyunk. Azt gondolom, hogy egy gyár nem lehet hagyaték, hiszen az a gazdaság teljesítménye határozza meg annak a fennmaradását, és az tényleg attól tőlünk kívülálló, hogy az meddig van. Remélem sok 10 évig itt lesz Csetény határában, hiszen már most is több mint 100 embernek ad munkát. 100 családnak a mindennapi megélhetését segíti. Hagyaték nem lehet az iskola, nem lehet az orvosi rendelő, hiszen ez egy kötelező önkormányzati feladat, ami minden településen ennek lennie kellene. A kastély? Kastély lehetne. A kastély műemlékét fenn kell tartani, és meg kell őriznünk, ameddig lehet, és vigyáznunk kell rá, mert hogy a miénk. Ahogy tette ezt Sári Attila is, amíg igazgatta a kastély működését.
de egy kastély mégis mindig egy feljebb valót, egy urat szolgált, ezért én azt gondolom, hogy emlék lehet, és vigyázni kell rá, de hagyaték számomra így nem lehet. Számomra, ami hagyaték lehet, és remélem, hogy ezzel mindannyian egyet értenek, az a mellettünk álló katolikus kiskápolna, illetve a református templomunk teljes körű felújítása. Én ezt fogom hagyatéknak tekinteni, és abban reménykedem, hogy 100-200 év múlva majd arra emlékeznek, hogy ez a kor megőrizte ezeknek értékét, és fenntartotta. Azért, hogy tovább vigye Csetény múltját, tovább vigye a történelmünket a jövőnek. Köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen, polgármester úr! A köszöntő beszédek után hallgassuk meg Balogh Krisztófer, csetényi ifjú népdalcsokrát. Gyere be, gyere be, gyönge kis madárka, csináltatok néked aranyból kalickát, aranyból kalickát, ezüstből ajtaját, ezüstből ajtaját, gyémánból vájúját. Nem szoktam kalickába hálni, csak szoktam zöld ágakra szállni, fenyőmagot enni, gyöngyharmatot inni. Lovamat kötöttem piros almafához, magamat kötöttem gyönge violához, lovamat eloldom, amikor a hold kell, de tőled violám csak a halál old el. Köszönjük szépen! A török időkben már református hitű községben sokáig nem találtak más vallást. Az első római katolikus hitűek is a kastély személyzetéből és a cselédekből kerültek ki. A hitéletet valószínű, hogy az oszlopi templomban gyakorolták, mivel helyi templomot, kápolnát nem említenek egészen a 19. század közepéig. 1838-ban Eszterházy János fakeresztet állít a majorsági cselédlakások elé az oszlopi út jobb oldalán. A mai Hunyadi utcában álló keresztet a katolikus hívek 1999-ben felújították, és a parkbéli kápolna mellett állították fel. A kápolna a földesúri családot és a hasonló hitű alkalmazottait szolgálta. Most pedig felkérem Dékány Árpád Szixtuszt, címzetes apátot, ciszterci szerzetest, hogy adja áldását a létesítményünkre. Kedves úr, csetényiek, ünneplők, közösség! Szentírásban azt hallhatjuk, azt olvashatjuk egy helyütt, hogy ha az Úr nem építi a házat, hasztalan fárad az építő. Ahogy az előttem szólók rámutattak, alelnök asszony, képviselő úr, polgármester úr, egy közösség épül egy helyen, annak van értelme és jövője, és arra lehet büszke egy közösség. Az Isten azért küldte ebbe a világba a fiát, hogy az emberi közösséget, de még inkább benne az emberi szemét, minket egyenként megújítson, egymáshoz kapcsoljon, személyes isteni szeretetével, vagy ahogy szoktuk mondani, kegyelmével. Amikor megáldom ezt a kastélyt, ezt a munkát, a közösségnek legyen ez szimbóluma, a kastély közelében lévő kis kápolna, legyen az imádság helye, sarkaljon mindenkit arra ez a hely, ez a park, ez az alkotás, hogy
ne csak emberi közösség épüljön, hanem isteni és ember közösség épüljön és erősödjön, ami személyes hitvallásunk, odaadásunk által. Az Úr legyen veletek. Könyörögjünk. Urunk Jézus Krisztus, alázattal vagyunk itt és ünneplünk e kastély és parkjának avatásán. Költözzék ide imádságunk által örökös boldogság, isteni áldás, derűs öröm, tartós egészség, igazi emberi közösségi szeretet. Távozzék e helyről a gonosz lélek minden ártalma és minden gonosz viszálykodás. Lakjanak itt és ebben a községben, ezen a településen a békesség angyalai. Dicsőítsd meg, Urunk, szent nevedet bennük, bennünk. Áld meg, amit teszünk. Szenteld meg szerény szolgád látogatását, mert te szent és kegyes vagy, és az is maradsz az Atyával, a Szent Lélekkel, mindörökkön, örökké. Kérjük Jézus Krisztust, a mi Urunkat, hogy áldja meg ezt a kastélyt, ezt az emberi alkotást, mindazokat, akik ennek a háznak, ennek a kastélynak lehetőségeit örömmel fogadják és élvezik. Adja meg minden ide látogatónak őrző jó angyalát, hajlítsa őket mindenkor szolgálatára, fontolgassák csodás törvényeit. Hárítson el minden ellenséges hatalmat e közösség felől, szabadítson meg mindnyájatokat minden rettegéstől és háborgatástól, és őrizzen meg benneteket az ő szeretetében, az ő hajlékában, aki az Atyával, Szentlélekkel él és uralkodik, Isten mindörökkön, örökké. Urunk, hallgass meg minket, mindenható Atyánk, örök Isten, küld el szent angyalaidat az égből, hogy őrizzék, gondozzák, segítsék, látogassák és védelmezzék e település minden lakóját a mi Urunk Jézus Krisztus által. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is, minden napi kenyerünkre, add meg nekünk ma, és bocsássunk meg védkezőket, éppen mi is megbocsájtunk az ellenünk védkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Áldás, békesség. Istené a dicsőség. Köszönjük szépen. A következőkben kérem hallgassák meg Sasvári Sándor ünnepi produkcióját. Köszöntök én is mindenkit ezen a csodálatos napon. Az előttem lévő beszédekben mindegyikben elhangzott kivétel nélkül, hogy a közösségnek micsoda összetartó és építő ereje van. Mit is énekelhetnék mást, mint a Zrínyi 1566 című rockoperából, műzikelek operából a dal címe, ha van közös akarat. Ha van közös akarat, ha van helyünk a nap alatt, ha tudunk közös szavakat, úgy módossa meg magát. Ha van közös felelet, ha együtt mondunk neveket, ha megkapjuk az eleget, úgy módossa meg magát. Mindig osztva, nem szorozva, gyermekettől ostorozva, három részre tépett testet átölelem. Végét vetjük, eltemetjük, sírelmeket
dobbanjon meg hazám, szíved a szíveken. Ha van jövő, a múlt mögött, ha vágyunk szépen öltözött, ha jut pihenő a harc között, most itt az idő, hát lépjen elő, és mutassa meg magát. A szép nyúl a szívedé, a szó pár bajunk véget ér. Ha van ölelés a holnapért, most itt az idő, hát lépjen elő, és mutassa meg magát. Te mindig oszva, nem szorozva, egy gyermekettől ostorozva, három részre tépett testet átölelem. De végét vetjük, temetjük, síreleket elfelejtjük, s dobbanjon meg hazám szíved a szíveken. Ha van közös akarat, ha van helyünk a nap alatt, ha tudunk közös szavakat, úgy mutassa meg magát. Ha van kapjuk az eleget, úgy mutassa meg magát. Te mindig oszva, nem szorozva, gyermekettől ostorozva, három részre tépett testet a szíveken. Így legyen. Mátyás király, nem Sünegen, hanem Csetében. Emeljük kupát a múltra, minden bátor bajtársunkra. Hajni kell még polgány vérnek, minden bűnünk bocsánatot nyer. Töss tele, hát most a kupát, öblítsük le a harc polát. Ide nekünk a legjobb magyar kor, olyan távol a holnapig lelkünk mi. Jár neked egy kort, ígyunk áldomást hazánkra, és a hős magyar anyákra, kik síratnak, ha eljön a végzetünk. Már a bevégeztük dolgunk, a hordót kell még megcsapolnunk, a leszünk, oh-oh, fölstele, hát most a kupát, öblítsük le a harcbolát. Ide nekünk a legjobb magyar kor, olyan távol, a holnapig lelkünk mélyén.
befejezésképpen ezen szép ünnepen mi más lehetne? Vannak itt a Kárpátaljáról? Igen? De hát ezt hangosabban kellene kijelenteni. Itt ezen a felén. Ja, itt vannak. Na, onnan jött egy igen. Na. A Fejedelem című musical operában rámoztatták Bercsényi Miklós gróf szerepét 2015 óta van alkalmam átélni. És ennek a fináléja mi más, mint a Kárpátok között. Fogadják szeretettel. És ezzel búcsúzom. A köd gomoly szép tájat rejt, a Kárpátok fölött sok vénfenyő mészkönnyet ejt. A Kárpátok között a nap pihen, így mit se sejt, hogy hány szív ver és nem felejt. Valahol a Kárpátok között börtönökből fém koppanás, a Kárpátok között a jégcsapon csepp óvadás. A Kárpátok között egy szó, egy sóhaj, egy dobbanás, egy szebb jövőre villanás. Valahol a Kárpátok között sűrű felhők közt csöpnyi rés, kevés, de mégis ott bújik meg a vágyott ébredés. Amíg hisztük hajót a két rossz között, amíg távol jövő a múltból öntözött, amíg él, nem él a Kárpátok között. Térd el a táj, a Kárpátok fölött, hol nincs tevő, nincs jó szabály. A Kárpátok között, hol nincs öröm, ha szól a száj, hol a szív sírés, hogy a fáj. Valahol a Kárpátok között egy régi csillag múltat mesél. A Kárpátok fölött és arra int
szépen köszönöm. További szép, közös, erős akaratot, szép jövőt, polgármesteri vezetésével. A viszontlátásra legközelebb lóhálkon. Vagy van négy óra, akkor sünnegyen. Köszönöm. Viszontlátásra. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen a művész úrnak, hogy produkciójával felemelőbbé tette számunkra ezt az ünnepet. Az elmúlt években több a település szolgálatáért és hírnevét öregbítő díjat adtunk át pedagógusok számára, különböző sportágakban kimagasló eredményeket elért személyek számára is. Ebben az évben is szeretnénk átadni egy díjat, egy olyan személy számára, aki az elmúlt időszakban embert próbáló áldozatkész tevékenységét fáradhatatlanul végezte. Ezzel a díjjal szeretnénk köszönetet mondani, és hálánkat kifejezni, hogy a mindennapokban szívén viseli és segíti a csetényi emberek sorsát és egészségét. Felkérem Nagy Attila polgármester urat, hogy adja át Csetényközség egészségügyi szolgálatáért járó emlékplakettet településünk házi orvosának, dr. Ciniel Szabolcsnak. Elérkeztünk ünnepségünk legfontosabb pillanatához. Felkérem Ovádi Péter országgyűlési képviselő urat, Nagy Attila polgármester urat, Sári Attilát és településünk legidősebb hölgyét, valamint legidősebb urát, hogy fáradjanak a kastély főbejáratához, az ünnepélyes szalagvágáshoz. Az ünnepélyes szalagvágással megnyitotta kapuit minden kedves érdeklődő számára a Holicser Kastély és Látogatóközpont. A kastélyban több kiállítást is megtekinthetnek az érdeklődők. Elsőként településünk valamennyi lakossága által ismert Simon Mária Veronika, Cserhát Munkácsi és Holló László díjas Kunstmeister festőművész Csetény szülöttjének kiállítását tekinthetik meg a folyósó falai között. Simon Mária Veronika 1995-ben a Holicser kastélyban nyitotta meg első kiállítását, melyet azóta több mint 800 tárlat követett. Bejárta a nagyvilágot képeivel, közel 1000 festménye lett elhelyezve például London, Torino, Jeruzsálem, New York közintézményeiben. Cseténhez mindig hű maradt. Az iskolában, óvodában és a tájházban állandó kiállítása van, az ott elhelyezett festményeket adományként adta át. Ács Teszér a Cserhát, Csetény és Ilind díszpolgára. Rendszeresen végez közösségi munkát, évek óta a csetényi iskolában tart örömfestéseket 30-40 diáknak.
2000 óta vezeti az SMV 2000 festő tanodát, melyben idáig 2021-ig több mint 80 diák szerzett mesterdiplomát. Simon Mária Veronika festmény kiállítása a kastély bal szárnyában található, és a kiállított festmények a festőművész adománya Csetény községnek. Ezúton is köszönjük szépen a művésznő nagy lelkű felajánlását. Szeretettel köszöntök mindenkit. Szeretném a származási okiratot felolvasni, amely arról szól, hogy Cseténynek adományozom a festményeimet. Simon M. Veronika, festőművész, ezúton nyilatkozik arról, hogy a fent bemutatott, azaz itt a kastélyba elhelyezett 30 részes festménysorozat, amely a saját alkotása, átad a Móri Borbarát Hölgyek Egyesülete és a Brindisi Szent Lőrinc Borrend nevébe a Csetény önkormányzatának. A festmények mérete 50x60 cm-es, anyaguk olaj, festőlap, keretük művészkeret. A festmények új tulajdonosa vállalja, hogy a festményeket méltó módon helyezi el, és a továbbiakban azokról gondoskodik. Csetény, 2021. szeptember 18. Aláírók: Nagy Attila polgármester, Becker Zsuzsanna elnök, Gábor Csaba nagymester és Simon M. Veronika festőművész. Szobában Wallerné Kovács Anna Mária festménykiállítása tekinthető meg, aki 1980-tól 2012-ig volt iskolánk tanára. A másik szobában, ami a Holicsár szoba nevet kapta, a Csetényben napjainkban fellelhető Holicsár bútorokból berendezett kiállítást tekinthető meg, két nagyon különleges személyes Holicsár tárgyal. Ezúton is szeretnénk megköszönni a falu lakóinak felajánlását, akik a tulajdonukban levő bútorokat és kiegészítőket számunkra elérhetővé tették, hogy ezáltal még inkább szemléltetni tudjuk a Holicsár korabeli uradalmat. Kérjük, hogy a kiállított bútorok és kiegészítők állapotának megóvása érdekében érintésmentesen tekintsék meg a kiállítást. Végezetül pedig szeretném megköszönni minden vállalkozónak és jó szándékú segítőnek, hogy munkájukkal segítettek abban, hogy ez a létesítmény ebben a formájában fogadhatja a mindennapok látogatóit. Önöknek, kedves vendégeinknek, meghívottjainknak és Csetény lakosságának pedig köszönjük, hogy jelenlétükkel megtisztelték látogatóközpontunk ünnepélyes megnyitását. Minden érdeklődőt szeretettel várunk a délutáni programjainkra is. Jó szórakozást és kellemes időtöltést kívánunk. Köszönjük!